beszéljünk egy kicsit a távgyógyításról, illetve minden olyan hókuszpókuszos gyógyításról, ami ide tartozik. Ugye van az, amikor tudjátok, így úgymond belenyúlnak a betegbe, ilyen vágásmentes műtét, ugye, és akkor belenyúlnak a betegbe, és akkor olyat megműtik, és akkor és fájdalommentes, és baromi látványos. Az ugye már régen lett leplezve, hogy véres szivacsot vesz a kezébe az ember, amikor úgy tesz, mint a belenyúlnak kívülről a betegbe, aztán ott folyik a vér, meg minden, meg ilyen csirke belsőségeket, vagy disznó belsőségeket szedik ki, és akkor így szedik ki felé látványosan, mint hogyha tényleg megműtötte volna a beteget. Hát valójában meg ugye a beteg 1-2 hét múlva meghal, aztán ennyi. Tehát igazából, de viszont utána rohadt jól érzi magát a beteg. Tehát a műtét után nagyon jól érzi magát a beteg, tényleg tök szuper, és akkor ugye, hogyha meghal, akkor utána meg rá lehet fogni, hogy általában ezek ilyen rákos daganatok, meg ilyenekről van szó egyébként ezeknél a műtét, akik már ide elmennek. Ugye ilyen fejletlenebb országokban van úgymond, fejletlenebb, hát erről is lehetne vitatkozni, de mindegy. Tehát általában ilyen primitívebb embereknél van ez a történet, és akkor ők ebben hisznek, meg stb. És elmennek, és akkor tök jó, és akkor utána 1-2 hétig marha jó érzi magát, majd meghal. Tehát igazából utána ugye lehet azt mondani, mondhatja azt, hogy a műtét az sikerült, hogy valami másba halt meg, tehát ez nem, hát a műtét az szuperül sikerült, de valami más is volt, a beteg telt róla, mert eltitkolt, egyébként tudtam volna rajta segíteni, mondja a gyógyító. Tehát igazából ez így működik ez a történet. Ugye a távgyógyításnál is nagyon hasonló a dolog, az is egy hatalmas nagy humbug, egy nagy csalás, ugye úgy tesz, mintha, és ugye ettől jobban érzi magát a másik oldalon a beteg, és akkor merő vele foglalkoznak, meg egyáltalán, és akkor őttől jobban érzi magát, rögtön ugye a képernyők előtt ugye tudjuk, hogy volt 1-2 téve, ahol ezt nagy erőkkel csinálták, és ugye ott a képernyőn átment a nagy erő, meg küldöm az energiát, meg stb. Marhaságok, abszolút totális csalás az egész történet, és akkor aki a képernyő előtt ül, az meg úgy érzi, hogy jaj, de jó, meg ugye már elve az, hogy foglalkoznak vele, attól jobban érzi magát, és akkor ennyi tulajdonképpen általában ilyen mamókák, meg mit tudom, akik nem tudom, de nem igazából erről is akarok majd beszélni, hogy az öregség az nem jár együtt abszolút hiszékenységgel. Ez teljesen tévhit szerintem, de mindegy. Most egyelőre erről beszélünk. A lényeg az, hogy ez a csalás annyiban egy picit összetettebb, mint mondjuk a jóslás, hogy ez már nem csak az emberek hitére épít, hanem ez itt már ugye placebo hatáselvét is kihasználja, még pedig nagyon. Tehát ugye azt az elvet, hogy ugye ha kapsz egy gyógyszernek látszó valamit, akkor ugye azt hiszed, hogy megkaptad a gyógymódot, ettől önmagában jobban érzed magad, mert ugye az agyad gondoskodik róla, hogy jobban érez magad, mert ugye úgy érzi, hogy most akkor megjött a gyógymód. Na most ugye a hit ezzel a placebo hatása együtt, ez ugye nagyon erős tud lenni, és ugye így együtt ez a kettő, ez azt eredményezi, hogy általában az emberek ebbe hisznek, meg azt gondolják, hogy ezek működnek, ezek a gyógyítómódok, meg végül is úgy vannak vele, hogy például ez a tévés távgyógyítás nekik nem kerül pénzbe, hogy a tévétől, vagy Isten tudja, onnan kapja ez a távgyógyító pénzt, és innentől kezdve, illetve hát azt hiszem, ez SMS-sel ment ezzel a MLD-es SMS-sel ment a történet, hogy valahol mégiscsak neki kerül pénzbe. Tehát ennyit megér, hogy megpróbálja, meg főleg, ha már olyan beteg, meg minden, akkor mindent megpróbál nyilván, és akkor ezt használják ki általában ezek a csalók. Hogy ezek az emberek már mindent megpróbálnak. Tényleg nincs értelme erről tovább ezen rágódni. Ez szimpla csalás úgy, ahogy van. Ugye mondom annyi, hogy a jóslással szemben ez nem csak az emberek hitét, hanem a placebo-hatást is kihasználja, ennyiben talán mit tudom, összetettebb és kész. Mert mondom, fejlettebb szót semmiképp nem használnám rá. Úgyhogy gyakorlatilag itt ennyiről szól a történet. Szintén a történelmi időkben nyúlik vissza, a sámánok ugyanígy dolgoztak annak idején, illetve mindenféle gyógyítók, nem feltétlenül sámánok, attól függ, hogy nem tudom, a történelmi. Ugye erről nagyon keveset tudunk. Az ókor előtti időket mindig csak úgy szoktam mondani, hogy ókor előtti idők, mert borzasztó keveset tudunk róla. Igazából nagyobb megmozdulásokról tudunk, de arra, hogy hogyan működtek igazából akkor az emberek ilyen törzsekbe, vagy akármiben, tehát amikben rendeződtek, nem nagyon tudunk igazából. Tehát ugye a leletekből lehet következtetni, de a tudósok is csak elméleteket szőnek, igazából ugye semmit nem tudunk, mert nem, akkoriban ugye írásos emlék, meg ilyesmi nem nagyon maradt fönt, tényleg ballagrajzok, meg ilyenekből lehet tájékozódni, úgyhogy csak tippelni lehet, de a lényeg az, hogy így már tényleg az ókor előtti időkben is ez volt, az ókorban aztán végképp mentek ezek a dolgok, de az ókor előtt is már ugye sámánok, stb. Ezek is mit csinál? Ugye órákig hókuszpókol ott mondja az kis magáért, meg énekeket, meg mit tudom én, órákig, hogy úgy tűnjön, hogy ő nagyon dolgozik, és és minden, meg ő is bekábítja magát, meg hogyha a beteg eszméleténél van, akkor neki is adom egy kábító gyökeret, amitől megint rohadt jól érzi magát a beteg, már nem
kiabál már, és akkor látja mindenki, hogy hú, tényleg hat a sámánnak az éneke, meg a sámánnak a gyógyítás, és akkor biztos hat. Szóval úgy kinyitva, hogyha épp olyan betegségre van, vagy mit tudom én. Tehát igazából csak szerintem megmagyarázza a sáma, hogy miért, mert nem ő, mert ő aztán tényleg, ő jól csinálta a dolgát, hanem mert mit tudom, egy csillagok állása. Teljesen mindegy, valamire ráfogja, hogy attól, hogy más vitte el, és kész, és ennyi. És tulajdonképpen az emberek nem tudtak mit csinálni, mert ugye nem volt más, tehát ennyi volt. Ez egy ember volt, aki azt állította magára, hogy ő tud gyógyítani, és akkor ebbe tudtak hinni, mert igazából nem volt más lehetőségük akkoriban. Úgyhogy az a borzasztó, hogy ma meg van más lehetőségük embereknek, és hát egyes emberek még mindig ezekbe a dolgokba hisznek. Ez az elképesztő. Tehát ez az, ami nehezen fér a fejembe, de hát mindegy, ez van. Úgy tűnik, hogy nagyon keveset fejlődtünk. Ennyi. Ennyi történet. Borzasztó keveset fejlődtünk. Tiszta középkorba jönnek egyes emberek, hát igazából a jó nagy többség. Tehát igazából ennyiről szól a történet. Jó, tehát erről tényleg nem tudok nagyon más beszélni, mert ez ennyi tulajdonképpen. Borzasztó egyszerű. És tényleg a legegyszerűbb csalások működnek a legjobban az embereknél, mert maguk is egyszerűek. Tehát ez az egyszerű embereknél működik, ugye, lássuk be. Ezek a csalások ott működnek az egyszerű embereknél, és azokat meg csak egyszerűen lehet megszólítani egyszerű csalásokkal. Ja, egyébként a vallási gyógyítókat is hadd mondjam, hogy ugyanide sorolható, teljesen ugyanígy működik. Ott is a hit meg a placebo ereje, vagy placebo hatás ereje az, ami gyógyít, és akkor ennyi történik, semmi más. És ott ugye lehet isteníteni a gyógyítókat, megnyomni nekik a pénzt. Ennyiről szólt is, hogy hatalom meg pénz. Ennyiről szól minden ezeknél az embereknél, akik felismerték, hogy a primitívebben gondolkodó embereket hogyan lehet megvezetni a megfelelő csalásokkal. És borzasztó egyszerűen jutnak nagy pénzekhez. Ennyiről szól az egész történet. A politika ugyanez egyébként, de majd talán arról is beszélünk. Na jó, addig is sziasztok!